Sziasztok! Most az oldaltáska tartó konzol felszerelését fogom bemutatni. Ezt az AliExpressről szereztem be. Elméletileg ez nem olyan minőségi kivitel, mint a gyári, de gyakorlatilag a szélén néhány élet kellett kicsit tompítani, és szerintem teljesen jó. Lényegében nem is érne ennél többet nekem egy ilyen lemezdarab. Az oldalsó kis hátsó idom leszerelése után láthatóvá válik, hogy a kicsi kínaiak bejelölték nekünk a távtartó helyét, hogy pontosan hol is kell kifúrni. A körök közepén kezdtem a fúrást. Az első fúrás után visszahelyeztem a helyére az idomot, hogy biztosan jó helyen legyenek a lyukak, és betekertem a csavarokat a helyére. Ezután megmértem, hogy a távtartó milyen vastag, és annak megfelelő méretűre bővítettem a lyukat. Többször visszaellenőriztem a folyamatot. Nem akartam, hogy nagyobb legyen, és látszódjon egy rés, mert az nem olyan esztétikus, ez többé-kevésbé sikerült is. Ennek az idomnak a belső részén van egy kis pöcök, ami egy gumiágyba illik bele. Ezt szilikonzsírral megkentem, ami a többszöri visszahelyezést megkönnyítette. Amikor végre elértem a megfelelő méretet, akkor felhelyeztem a tartót. A folytatáshoz le kellett szerelni a lábtartó konzolt. Itt a csavarok nagyon meg voltak húzva. Oda megy a két csavar alá a táskatartónak a másik felfogatási pontja. Ezt a két darabot a kapott csavarokkal és önzáró anyával fogatjuk össze. Amikor nagyjából megvolt minden, akkor húztam készre a csavarokat, és menetrögzítőztem a táskatartó hosszú csavarjait. Ezután következett a másik oldal, a kipufogó felől. Itt ugyanazzal a folyamattal fúrtam ki a lyukakat. Itt is többször visszaellenőriztem. Ezt a teljes folyamatot már nem vágtam be ide, igazából ugyanaz, mint a másik oldalon, nem bonyolult. Magára a fúrásra kell vigyázni, hogy jó helyre kerüljön. A végén felkerül a kipufogónál egy kis hővédőlemez, amit nem is értem, miért nem csináltak nagyobbra. Pont nem sokat véd, de ezt majd orvosolni fogom később. Igazából egész egyszerű volt felrakni, talán egy fél óra volt mindennel együtt. Nem is néz ki rosszul. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornára. És tudjátok, a Repont alkalmazáson keresztül támogathattok. Köszönöm, sziasztok!